Audi A8 adaptív futóműve. Az autó megemelése előtt muszáj rögzíteni a rugókat, mert különben tönkre megy a futómű. Emelés előtti teendők gyújtás ráad. Setup. Itt megjelenik a vontatási és az emelési üzemmód. Ezzel tudjuk változtatni leföl, ahogy tekergetjük. Rámegyünk az emelési üzemmódra. Rányomunk egyet. Megjelenik, hogy emelési mód. Ugyanúgy ezzel bírjuk változtatni. Rámegyünk, hogy be. Megnyomjuk, hogy oké. És emelési üzemmód be. És innentől meg lehet emelni az autót. Ugyanúgy, mikor befejeztük az emelést, vissza kell tenni normálra, gyújtás rá, setup, rámegyünk, emelési üzemmód, oké. Ki van mindegyik, és kész is. Vissza lehet tenni normálra, és ennyi.